Képpel úgy tűnik, hogy mérkőzésre kerül a sor. Nem tudom. Hát igen, félvén az elkerülhetetlen nagy zakótól úgy látszik, hogy a gyerekek közé próbálnak a magyar válogatott tagjai beállni. Vegyes csapatokat alkotva ezzel, elkerülvén a totális megsemmisülést. A másik oldalon a sötét mezesek, ahol Dávidot választották meg kapusnak, tekintettel az ő idénybeli remek teljesítményére. Lássuk a fehéreknél, felsorakoznak a játékosok. Petra, Zsobrák, Hanna, Csordás, Csenge, Kis, Milla, akit így első körben látok, nehéz őket megismerni. U8C korosztályból, hát Petra az, aki, Vince Petra az, aki képviseli a válogatottságot, de nézzük a mérkőzést, nagy a tétje ennek. Egy kósza lövés, de nem a kapucson. Dávidon nem fog ki, észnél volt. Azt hiszem neki ez csemege. Zoomnak a lövések, de hát 10-es messzámmal Lőci az, aki megforgatja a játékosokat. Értetlenül állnak a felnőttek. Egy over belövés, és nem. De semmi gond, meg kellett próbálni. Innen kicsit, hát igen, itt a egy elnézést, de nem tudok sorolni, és nincs gól, úgy látom, hogy nincs gól, a kapus itt is tudta a dolgát, valami, hát a Sicsak az fölmaradt a kapun. A Sicsak nélkül nem játszunk, mert komoly felsérülésre tehetünk szert. Egy elhagyott korong. Hát igen, itt a gyerekek ugye a jég hokiban edződtek, és a kis testüket is használják arra, hogy hát ütközzenek ebben a sportágban. Ez nem megengedett. Még egyszer mondom. És gól! Nem volt, de gól! Mondják itt a kommentátor kollégáim, de én benn láttam. Nem. Próbált némi lépés előre szerteni 27-es messzámmal. Gipsz Jakab nem sikerült, blokkolták a lövését. Nagy taps szól a csereként érkező lány triónak. Milla, Hanna és Csengéről beszélünk. Rémület a bekkek arcán. Azt hiszem, hogy ilyen rémületet váltott ki annak idején Jason Voorhees a Péntek 13 című sorozatban a mellékszereplőkből. Egy ellopott labdából, fekete mezes játékosunk, és a rögtön gólt szerez, hát meg kell csüvegelni, ez bizony szép gól volt. Nem baj ez, nem szabad letörni. Hanna az, aki elhozza a korongot, és passzol Csengének, aki a maga megnyerő kis higgadtságával tovább lövi Millának, jönnek föl. Befűzik a játékosokat. Egy kicsit tanástalanok, de lehet menni, megindul egy lövés, de Dávidra nem tudunk haragudni, mégiscsak a mi kutyánk kölyke, és hát a mi csapatunkat erősíti. Most meg is mutatta, hogy mit kell érteni azon, amikor azt mondom, hogy erősíti. Hopp, egy kicsi előrébb lehetne passzolni, nem, ellopták. Hanna az, aki blokkolta a lövést, nem elég erősen, nem elég határozottan. Hátul próbálnak a felnőtt játékosok valahogy kibonyolódni ebből a helyzetből. És már meg is indul a kis triónk. Hanna egy trükkös csellel ott hagyja a korongot Millának, aki azonnal megindul. Ezzel elvonta a védők figyelmét. Millán, hát nem igaz, hát itt
feltartóztatás, hát ez test a futballban sem szabályos. Itt azonban valószínűleg, hogy nem jár érte büntető. Csenge szemfülesen, ott egy kisebb buli alakul ki, de Csenge elhozza a korongot. Lehet menni! És lőtt be, egy lövéssel próbál. Jó! Közösség egy emberként próbálta buzdítani. Csengét elérkezett a csere ideje, hát most le kell jönniük. Ebben a korosztályban még gyakrabban 1 percenként vannak cserék. 2 percenként vannak. Kollégám Hajdubé István az, aki itt engem helyesbített, így van. Egyéb iránt Gangsta Zoli volt még a sztár vendég. Ő nem merte vállalni a fellépést, mondván így is épp elég foga hiányzik már. 10 messzámmal Lőcit láthatjuk, térjük vissza. Meccs, de túlszalad a pályán. Tapsol a kapus, hát szerintem örömébe, hogy nem kellett a lövés elébe állnia. Ez a védőfelszerelés nem tűnt neki elég megnyugtatónak. Középen mezőnyben indulhatunk tovább, egy lábbal indított támadás. Elmondják a taktikát. Ott próbálunk a kamerával rá közelíteni. Kis Tamás az, aki próbálja a cseréknek az útját egyengetni. Hát igen, átment vízhordó fiúba. Én azt hiszem, hogy ez is nemes feladat, de térjünk vissza a mérkőzéshez. És lehet menni. Léci hatalmas góllal veszi ki a kéri, követeli a figyelmet itt a lelátón. Egy gyönyörű szép. Hát igen, ez a felnőtt játékosok körében is osztatlan sikert aratott ez a lövés. De nézzük tovább. 4 perc a hátralévő idő. Újabb gól született. 14-es messzámmal Vince Petra az, aki önzetlenül adja át a felnőtt játékosnak a korongot, legalább itt próbáljanak valami sikerélményt szerezni. És még egy lövés, de Dávid egy védhetetlennek tűnő, egy lecsorgó korongot, azt már nem sikerült védeni. Semmi baj, tapsolnak a felnőtt játékosok is, hiszen mindenképpen szép megoldásról beszélünk. Hát, igen, nagy a tanástalansága fekete mezes játékosok között. Hogyan lehetne ezt a védelmet, ezt a backshort föltörni? Ismét elkövetkezett a csere ideje. Hanna, Milla és Csenge az, aki most megint a pályára. Nem. Csenge. A Milla volt, a piros vagy zöld mezbe. Ez a Csenge. Középről indítják a játékot. Megfogja kézzel, Milla dobd gyorsan, és el is dobta, így van. Milla elhozza a korongot a buliból, de hát ugye nincs elő senki, ilyenkor nehéz. Elhozzák szemfülesen. Szemfüles volt a kapus, nem lehetett túljárni az eszét, legalábbis ebben a támadásban nem. Hanna hozzá a korongot, Csenge. Nem értették meg egymást Csengével. Hát, hölgyeim és uraim, ennyi volt a kapossári bemutatkozása a magyar légkorong válogatottnak. Én úgy érzem, nem jelentünk sikert. Kapossáról hallották, Csordás Andrásról.